Gaming Zoo, és a mai videóban ki fogom nyitni 10 darab Star Dropot. Most kinyitottam ebből 2, és ez egy Epic Star Drop Genjire. Ez most csak egy rare, hát remélem, hogy szuper rare, hogy jön majd belőle valami értelmesebb is. Eddig nem igazán. Régen nyitottam Lego Star Dropot, igazából ma az valami nekem régnek számít. Ki is tettem a csatornára, úgyhogy mindenképpen csekkold le, és ha még nem lettél volna feliratkozva, akkor mindenképpen iratkozz fel. Na, kaptunk egy ilyet is. 3, 2, 1 név villogna, nézzük, srácok. Sziasztok, ennyire ez a mai videó. Tetszett, nyomj egy rákat és iratkozz fel. Sziasztok!